Az hiába mondja tényleg 2,5 milliárd. Én meg azt mondom, 100 000 milliárd évet tudok el. És hallod, tudod, a ruszkik van az, meg a lengyel, a teremtőköd, akik akár ránevezik, azokat is földújtogatták az egész Európát. Hát ők kezében van, a ruszki kezében van az egész Európát. Kérdezzék, hát úgy, ahogy mondom, a Németország ki kezében van. Ki saját Lengyelország kezében nyugszik, a nyugat-Németország. A saját gyerekük megcsinálja hol németnek, hol francia, hol angolnak, hol magyarnak, hol olasznak. Valamikor Izrael játszik odakint. Itt meg Anglia játszik. Hallottál már Angliát? Hát a felső földrészeket Kanada ki van emelve. És még 170 méterre meg lent van az alsó föld. De Kanada föld. Érted? Mert így akarta a ruszki kezében van világkezet óta. Ruszki? Hát az Szibéria, meg stb. Amit játszott, meg játszott valami 100 000 millió éve. Kanada a világkezet óta a ruszki kézben van, Szovjetunió. És Kína? Kínában marakodik világkezet. Benyúlik India, Afrika, a bal oldala, India, Afrika, a jobb oldala, Ausztrália, India, Afrika. Utána jön Japán. A Japán, Ipon. A Japán, Ipon. Tudod mi a másik igaz? Hogy nincs segített, most föl van osztva 100 millió ország. Nincsen egy földrész van, de azt szétosztották Ausztrália, Kína, Szovjet, Japán. Ezek csinálják. Ez melyik földrész? Ez. Látod, Magyarországban is. Nagy kínai birodalom. Csak a magyar rokormány senki, csak a nyelvtanát hirdetni a olasz-román. Hát a teremtőköt is 100 milliószor elpusztították. Benzin, gázolaj, küldenék, csatornák, csővezetők, ide nyúl, oda nyúl, nem akarsz oda nyúlni, akkor is oda nyúl, mert fog a gáz. Fog a gáz? A vasgáz. Hát mondjuk a vasgáz az a fő lényeg, nem? Engem is az éget a vasgáz. Az elégeti az Úristen, meg a király. Komolyan mondja valamit, nem látsz komolyan beszélni? Hogy? Hát látom Ez én. igaz. Hát így, ahogy mondja. Ő a szent igazságot mondja. Én a szent igazságot. Kérjük Mestivel, az Árpád bácsi onnan érkezett. 1000 évvel ezelőtt az Árpád bácsi. Árpád bácsi, Árpádi fejedelem, a tagjai, hát bejártak, te is megfogtál, mikor a gombos Miki bement az Árpád házba, úgy megszedi. Árpád úgy? Neked, kötötte Árpád kórház, nem? Árpád fejedelem, tagjai, pártagok, megvan ennek a királynak a rablóbandája, a maszekoknak a rablóbandája, be van építve, valami baj van. Csabi, beépít egy rablóbandát, és azoknak a rablóbandának le kell, hogy dögöljön a Csabinak az elbeszélgetés.